A magyar gombatermesztésnek évszázados múltja van. Gombás sorozatunk első részében egy olyan komposztáló üzembe látogatunk, amelyből csupán 4 van Magyarországon. A komposztmester fortéjainak köszönhetően a szokásosnál rövidebb idő alatt szüretelhető a gomba. Védj egy kis búzaszalmát, lótrágyát és csirketrágyát, majd érlelt 2 hétig, és már is kész az egyes fázisú komposzt. Adta át a receptúrát úgy 35 évvel ezelőtt Mucsi Attilának édesapja, aki folytatta a családi vállalkozást, igaz, egy kis modernizálással és úgy 4 milliárd forintnyi beruházással. Nagyon sok modernizáció, nagyon sok fejlesztés, és nagyon sok új környezetvédelmi eljárás bevezetése történt a komposztgyártás és a komposztgyártás övező területeken egyaránt, és hát ezeket a módszereket, ezeket a változásokat végre kellett nekünk is hajtani. Komposzt előállítás szempontjából ideális hazánk, hiszen korlátlan mennyiségben áll rendelkezésre az alapanyag. De ez még nem elég ahhoz, hogy kitűnő minőségű végeredményt kapjunk. Bár a termelő szagol, szagol és szagol. Az alapanyagokat a beltartalmi értékek alapján minősítjük, és utána összekeverjük a szükséges végparamétereknek az elérésének az érdekében. Gondolok itt pH, nitrogéntartalom, nedvességtartalmi célkitűzéseink vannak, hogy milyen beltartalmi értékekkel bírjon a komposzt. És ezután 10 napig érleljük a komposztot, ami során kialakul egy úgynevezett barnás színű komposzt, amit mondjuk zöld komposztnak nevezünk, de ez az egyes fázisú komposzt, ami hőkezelésre alkalmas. Szerintem a legújabb technológiát ők alkalmazzák. Tehát itt gondolok a holland technológiára, ami a legfejlettebb. Minőségbe és mennyiségbe is erről a komposztról tudunk a legtöbb gombát leszedni. Persze a piac meghódításán kívül a környéken élőkre is figyelni kell, hiszen az előállítás elviselhetetlen bűzzel jár. Az Európai Unióban lévő úgynevezett live pályázati rendszerben egy zárt rendszerű biofilter és biomosó rendszeren engedjük át a komposztból származó, illetve összegyűjtjük a komposztálás folyamán keletkező legbűzösebb, legszaggal telítettebb levegőket, amit biomosón és biofilter rendszeren átengedünk. A fejlesztések kiterjedtek a D-vitamin kutatásra is, hiszen a legújabb ismeretek szerint a D2, D3 vitamin hiányának szerepe van a hámjellegű rákos betegségek kialakulásában. Gomba az egyetlen olyan nem állati eredetű potenciális élelmiszer, amely maga is tartalmaz spontán D-vitaminnak az úgynevezett elővitaminjait. Olyan fénymegvilágítási, besugárzási módokat vizsgáltunk, amely ezekből a previtaminokból tényleges vitaminokat, D2 vitaminokat állít elő. A környező országokban a gombaipar csak az elmúlt pár évben alakult ki, és ezért ott komoly iparág nem alakult ki. A termesztést egyszerűbb megvalósítani, komposztgyártáshoz sokkal nagyobb saját tőkére vagy tőkeösszpontosításra van szükség. Ezen országok ezt nem tudták meglépni, vagy nem lépték meg ezen országokba, és természetesen a magyar komposzt az elmúlt 10-15 évben kivívott egy olyan szerepet, hogy nem is tudott komolyabb konkurencia a környező országokban létrejönni. Az üzem fő profilja a 3. fázisú komposzt, ami már egy feldolgozott gombacsírával becsíráztatott és átszövetett végeredményt jelent. Így rövidebb a termelési ciklus és a terméshozam is. A gomba bio, hiszen már a komposztálás során sem használnak semmiféle vegyszert, adalékanyagot, csupán az anyag természetéből adódó folyamatokra támaszkodnak az előállítók. A 8-szoros D-vitaminnak köszönhetően pedig remélhetőleg az éves 2 kg-os fogyasztás is növekedik majd.